Megmutatom nektek, hogyan készítsétek el a tökéletes törtött paprikát, édesanyám receptje alapján. Ahány ház, annyi szokás. Nem ismerek olyan magyar embert, aki ne szeretné a töltött paprikát, ha másképp nem is, de a töltelékét igen. Már előkészítettem az alapanyagokat, nézzétek meg, milyen csodálatos paprikát kaptam, úgyhogy nézzétek meg az előző videót, és ott el fogom nektek mondani, hogy hogy lehet jó paprikát választani. Még mielőtt megmutatom nektek a töltött paprikát, hogy én hogy készítem, addig is iratkozzál föl, hype-old, like-old a videómat. És írd meg, hogy a te édesanyád hogyan készítette, édeskésebben vagy savanykásabban. Hát akkor kezdjünk is hozzá. Van nekem házi zsírom, úgyhogy először is ezt fogom oda tenni. Ha neked nincs házi zsírod, olajjal is nyugodtan el tudod készíteni. Az olívaolajat nem igazán ajánlom, mert akkor elviszi az ízét. És akkor úgy látom, hogy most már mehet is bele a vörös hagyma. Ez 3 közepes fejhagyma, amit itt láttok. Pici sót teszek a hagymára. Akkor ezzel is elkeverem, és hagyom, hogy hagydísztelődjön. Sertéslapockából készítem most, ez fél kiló hús, jön bele 20 deka rizs, ezt mindjárt meg fogom mosni, és akkor én ezt bele is fogom tenni. Lehet készíteni más húsból is, lehet dagadóból, lehet sertészcombból, de azt én annyira megmondom őszintén nem nagyon szeretem, mert nagyon száraz. Amit még az én nagymamám és az anyukám csinált, hogy tyúkból készítettek, megmosom a rizst. Ha egy pici víz van rajta, nem baj, nem számít, úgyhogy ezt a kis 20 dekányi rizst így bele is teszem. Picit megkeverem a hagymát. Isteni illata van, hát ugye a házi zsír és a vörös hagyma, nem kell, hogy mondjam nektek. És akkor most befűszerezem, a hagymánk az még nem jó. Először is jön bele bors. Egyelőre csak ennyit teszek bele. Jöhet bele ételízesítő, ebből is csak egyelőre ennyit teszek, ez természetesen elhagyható. Jön bele só. Aki ismer, ugye azt tudja, hogy minden sósba teszek egy pici cukrot, és minden édesbe teszek egy pici sót. Tehát ebbe is egy picike kis cukrot teszek, higgyétek el, nem lesz édes. Megnézem, hogy a hagyma hogy áll. Ez úgy néz ki, hogy már jó is. És akkor erre én most teszek piros paprikát. Ez el is készült, és akkor jöhet is rá. Ezt egy pici vízzel ki fogom öblíteni, mert ettől szaftosabb lesz a töltelékünk. És a víz az azért kell bele, mert hát ugye nem egy kőkemény dolgot szeretnénk fogyasztani, és anyukám mindig azt mondta, meg a mamám is, hogy azért kell bele, hogy a rizs megszívja magát ezzel a vízzel, és akkor nem lesz az a kemény. Ezt alaposan összekevertem, és hát ugye jöhet a kóstolás, mert hát ugye tudjátok, asszonyok, mindent meg kell kóstolni. Én ezt így szoktam, ugye rajta van a szaft, picikét megnyalom. Nem kell bele semmi, nagyon finom. Jöhet a paprikának a csumázása, ezt egy picit félreteszem. Én ezt így tanultam anyukámtól, hogy így benyomta. Kihúzta, és ennyi az egész. Hát ezt addig csináljuk, ugye, amíg a paprikánk el nem fogy. Kiszórjuk belőle a magokat.
Na, ezzel meg is vagyunk, és akkor jöhet ugye a paradicsomszósznak az elkészítése. Lehet olajjal, akinek nincs házi zsírja, de hát nekem ugye még van. Körülbelül ennyit fogok oda tenni. Ez a kancsó, ez 1 literes, addig ide készítek magam mellé. Hát ez 1 liter körülbelül. Úgyhogy ezt már ide is készítem magamnak. És elég meleg a zsiradékunk, úgyhogy teszem hozzá a lisztet. Körülbelül egy ilyen 1,5 evőkanálnyi, fakanálnyi lisztet teszek hozzá. Ezt zsemle színűre fogom pirítani. Megpirult a kis lisztünk, úgyhogy megvan a kis rántás tulajdonképpen. Én sűrített paradicsomot használok, hát az egészet azért nem teszem bele. Ezzel most elkeverem. Jöhet rá a víz. Apránként adagoljuk hozzá a vizet. A másik dolog, ami ugye ennél elmaradhatatlan, az a zellerzöld. Én ezt már megmostam. Tehát ez az egész, ez így jöhet bele. Jöhet bele babérlevél, jöhet bele egy kevés majoranna, jöhet bele só, hát és jöhet bele a cukor. Van, aki egy picit tesz bele, mert inkább savanykásabban szereti. Én megmondom őszintén, mi úgy szeretjük, hogyha érezzük benne a cukrot, tehát édeskés. Jó? Egy pici vizet még teszek hozzá, nem sokat. Így. Na most tökéletes az állaga. És akkor megkóstolom. Jó. És akkor jöhet a paprikának a töltése. Na, akkor mutatom, hogy én hogy szoktam. Ugye van, aki fakanalat használ, hát én nem, én így tanultam anyukámtól, és mindig azt mondta, hogy annyira ne töltsük túl, mert akkor nem lesz laza a töltelékünk. Ezért mondom, hogy nem kell félni semmitől, álljál neki, csináljad, ha elsőre nem sikerül, nem baj, majd 10-ére fog. Tehát mindegy, csak csináld meg, és hidd el, hogy sikerülni fog. Amint láthatjátok, én hát mindig több húst csinálok, mint amennyit kellene, az az igazság, de semmi baj, hát majd gombócolni fogok, amiben viszont már fogok tenni tojást. És akkor kezdjük el a gombócolást. Na és innentől kezdve nem keverjük, rázzuk, picit így elsüllyednek a kis gombócok, és hát ugye nem szeretnénk, hogyha forna, hanem inkább hát egy ilyen közepes lángon főzzük tovább. Befedem, és nincs más hátra, mint hogy megvárjuk, hogy készre főjön. Ennek a főzési ideje körülbelül egy ilyen 40-60 perc. Ha még nem tetted meg a videó elején, akkor iratkozz fel, hype-old, like-old, és írd meg kommentben, hogy te hogy szoktad fogyasztani a töltött paprikát. Főtt burgonyával, kenyérrel, vagy csak úgy önmagában. Na hát végre elkészült, úgyhogy kóstoljuk is meg.
Nagyon finom. Fú. Most nem azért, tényleg nagyon finom lett. Készítsétek el, és élvezzétek ti is úgy, ahogy én. Sziasztok! Viszont